A billentyűzetet hülye. Na bazd. Menjünk fel, vagy itt menjünk? Itt? Itt menjünk ki? Vidare bánom. Tedd már lesz a büves. Karambót okoz, hogy ezzel genyóval. Akkor aztán még szedsz kifelé. Jönnek mögöttünk, ne basszass. Hülye polon. Takaríts már azt a billentyűzetét innen már. Ó, Máté! Az miért már? Én sem. Nekem volt elsőségadás tárnál. Hát akkor szokás. Takarodj már innen az a szarra, hülye mocsok. Menjél már!